pénz szeretete minden gonosznak gyökere. Pál apostol első levele Timóteushoz. A pénz nem az erényből születik, de a pénzből erény fakadhat. Niccolò Machiavelli. Adj nekem jogot egy nemzet pénze fölött, és nem érdekel, ki hozza a törvényeit. Mayer Amschel Rothschild. A történelemkönyvek királyokról, háborúkról és forradalmakról szólnak. Hősöket és zászlókat mutatnak, koronákat és birodalmakat. De van egy történet, amit soha nem tanítanak az iskolában. Egy történet, amely nem a tróntermekben született, hanem a főkönyvek sorai között. Képzeld el, a világ sorsáról nem csatamezőkön, hanem egy titkos asztalnál döntöttek. Ott, ahol királyok és dinasztiák felismerték, a kard hatalma véges, de a pénz hatalma örök. Ez a videó bemutatja a világ 13 titkos családjának történetét. Azokat, akik évszázadok óta királyokat buktattak, háborúkat pénzeltek, és a nemzetek fölött uralkodtak. És a végén választ kapsz a kérdésre, ki irányítja valójában a világot. Előtte azonban iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be az értesítéseket is, hogy ne maradj le a legújabb videókról. Köszönöm! A középkor Európájában a kard adta a rangot, de a bizalom mozgatta a világot. Képzeld el, hogy útra kelsz a Szentföld felé. Aranyat nem vihetsz magaddal, mert úton állók, háborúk és éhség várna rád. Egyetlen reményed marad, egy pecsételt pergamen, amelyet egy templomos rendházban kapsz. Ez a papír pár sor tintával messze földön aranynál is többet ér. Ez volt az első bankjegy, és talán a világ első titkos fegyvere. A templomos lovagok, akiket harcos szerzetesekként ismerünk, valójában Európa első globális bankhálózatát építették ki. Királyok, kereskedők, pápák mind hozzájuk fordultak. A francia király kincstára is náluk pihent. Gondolj bele, a koronás fő aranya nem a palotában, hanem egy szerzetes rend trezorjában feküdt. 1307. Október 13-án azonban minden megváltozott. A francia király, negyedik, Szép Fülöp egy éjszaka alatt letartóztatta a rendet. A templomosokat kínvallatás, mágia és felszámolás várta. Az arany egyszerűen eltűnt. A hivatalos történet szerint a vagyon a királyhoz és az ispotályosokhoz került. De az alternatív elméletek szerint a kincs, és ami talán ennél is fontosabb, a titkos pénzügyi tudás átöröklődött bizonyos kereskedő bankár családokhoz. Ez lett a modern pénzhatalom rejtett magja. Innen indul Firenze felemelkedése. A gyapjú és selyemkereskedelem aranyfolyókat mozgatott, és ezekből születtek a kor bankházai, a Bardi, a Peruzzi. Ők már uralkodóknak adtak kölcsön. Tudtad, hogy harmadik Edward angol király akkora adósságot halmozott fel náluk, hogy államcsődbe döntötte a bankokat? Ez volt Európa első nagy pénzügyi dominója. De ebből született meg a titkos recept. A Mediciek már nem egyetlen óriás hitelben bíztak, hanem hálózatban. Városról városra fiókokat nyitottak, váltókat bocsátottak ki, ügynököket küldtek szét Európába. És ami a legfontosabb, politikai védelem. A Mediciek nem csak bankárok lettek, hanem a pápa pénztárosai. Sőt, maguk is pápák. Egyetlen család kezében összpontosult a pénz, a vallás és a politika. Ez volt a hatalom háromszöge. A középkor végére Európa erőviszonyai átrendeződtek. A királyok még hadseregeket vezettek, de a csatát már rég a főkönyvekben döntötték el. A kard csillogott, de a világot már a váltólevelek és adóslisták irányították.
A középkor végére Európa aranyát és hatalmát már nem csak a csaták döntötték el. A kereskedelem új ereje megváltoztatta mindazt, amit a hatalomról addig gondoltunk. A Hanza Szövetség városai a balti és északi tenger partján olyan hálózatot hoztak létre, amely összekötötte Lübecket Londonnal, Rigát Brüsszsel. Nem királyok, hanem polgárvárosok döntötték el, merre áramoljon a gabona, a prém, a bor. És ezzel együtt, merre áramoljon a pénz. Majd jött Amsterdam. 1602-ben megszületett a Holland Kelet-Indiai Társaság, a világ első részvénytársasága. És 1609-ben megalapították az Amsterdami Bankot, ahol a kereskedők váltói és aranyai biztonságot kaptak. Ez volt az első intézmény, amely már nem egy király, hanem a kereskedők bizalmán állt. Itt született meg a modern pénzrendszer egyik alapja, a közös, állandó érték. De a legnagyobb áttörést nem Észak hozta, hanem Itáliában egyetlen család, a Medici. Ők voltak azok, akik a váltót fegyverré tették, és a könyvelést trónnal egyenértékű hatalommá alakították. 1397-ben Giovanni di Bicci de Medici létrehozta a Medici bankot. Egyetlen ötlettel forradalmat indított. Nem egy városban, hanem egész Európában akart jelen lenni. Brüsszben, Londonban, Rómában, Milánóban fiókokat nyitottak. A kereskedő nem aranyat vitt, hanem váltót. És bármelyik Medici házban készpénzhez jutott. Ez volt a világ első nemzetközi pénzhálózata. A Mediciek hozták be a kettős könyvvitelt a gyakorlatba, amelyet Luca Pacioli később leírt. Ez a módszer tette lehetővé, hogy a pénzáramlások átláthatatlan hálóként keringjenek. A számok mögött ott rejtőzött a hatalom. Ki kit finanszíroz, ki kit tart életben. De itt nem álltak meg. A Mediciek a pápák bankárai lettek, és ha a pénz a pápához vezet, az egész keresztény világ felett befolyást nyersz. A család néhány évtized alatt nem csak bankárokká, hanem pápákká és nagyhercegekké vált. Ez már nem egyszerű üzlet volt. Ez a hatalom háromszögének beteljesülése. Pénz, vallás és politika egy kézben. És most jön a kérdés, honnan jött mindehez a tudás és az erő? A hivatalos történelem szerint tehetség, kereskedelem és szerencse hozta őket a csúcsra, de az alternatív elméletek mást mondanak. Ezek szerint a templomosok eltűnt vagyonának és titkos könyvelési tudásának egy része a Mediciekhez került. Nem dokumentált tény, de vajon véletlen, hogy a templomosok bukása után 100 évvel Firenze lett a pénz új központja? És hogy a Mediciek olyan technikákkal éltek, amik addig senki másnál nem voltak? Azt mondják, a Mediciek nem csupán kereskedők voltak. Ők voltak az első láthatatlan uralkodók, akik nem karddal, hanem váltóval döntöttek birodalmak sorsáról. És ez a modell, amit ők teremtettek, évszázadokon átívelő mintává vált. Családok, akik városok fölött álltak, és akiknek hatalma addig tartott, amíg volt, aki elfogadta a pecsétjüket. A Mediciek története nem csak egy család sikere volt. Ez volt a bizonyíték arra, hogy a trónok meginokhatnak, de a pénzhálózat, ha egyszer felépült, túléli a koronákat is. A hivatalos történelem soha nem említi ezt. De évszázadok óta keringenek történetek egy titkos tanácskozásról, amely megváltoztatta a világ sorsát. A legenda szerint, amikor a középkor királyai és uralkodóházai felismerték, hogy a koronák hatalma hanyatlik, összehívták a birodalmak legnagyobb pénzembereit és hűséges családjait. Egy hosszú asztal körül döntés született. A jövő nem a trónban, hanem a pénzben van. A krónikák nem őriznek pontos évszámot. Egyes alternatív elméletek szerint ez a gyűlés a 14-15 század fordulóján történhetett, amikor Európát már sorra rázták meg a pestis járványok, lázadások és a királyi adósságválságok. A királyok tudták,
A királyság eszméje haldoklik, de valamit meg kellett menteniük. A hatalmukat. Ezért választottak ki több, különböző nemzetiségű családot. Olasz, német, francia, kínai, görög, ír és angol dinasztiákat. Miért? Azért, hogy a hálózat soha ne dőlhessen össze egyszerre. Ha egy országban forradalom tör ki, a vagyon és a befolyás átcsúszik a másikba. A hatalom nem veszhet el, csak áramolhat, mint a pénz. Ebből született a mítosz, amelyet ma úgy ismerünk, a 13 vérvonal. A családok, akik a világ pénzét és politikáját formálták. És talán ma is ők húzzák a szálakat. Rothschild család. Európa bankhálózatának urai, a modern központi bankrendszer atyái. Rockefeller család. Olaj, ipar, alapítványok. A 20. századi Amerika pénzügyi motorja. Warburg család. A Federal Reserve létrehozásának kulcsszereplői. Oppenheimer család. Gyémánt és arany monopólium Afrikában, a globális nyersanyagpiac felett. Morgan család. Az amerikai vasút- és iparbankárai, akik államokat tartottak életben. DuPont család. Vegyipar, hadipar, a modern fegyverkezés egyik pillére. Astor család. Kereskedelem, ingatlan birodalom, befolyás a brit és amerikai elitben. Collins család. Kevésbé ismert, de az alternatív történetek szerint az amerikai politikai háttér egyik dinasztiája. Russell család. Az angol-amerikai titkos társaságok, például Skull and Bones egyik alapító vonala. Onassis család. A hajózás királyai, befolyás a modern, görög és globális politikában. Lee dinasztia. A kínai pénzvilág és politika egyik titkos vérvonala. Kennedy család. Amerika királyi családja, tragédiák és merényletek sorozata, amely körül mindig titkok lebegnek. Bundy család. Amerikai politikai és katonai befolyás, CIA kapcsolatok. Hivatalosan mindez összeesküvés elmélet. De miért bukkan fel újra és újra ugyanaz a 13 név? Miért éppen ezek a családok kapcsolódnak bankokhoz, háborúkhoz, titkos társaságokhoz? Lehet, hogy a királyi asztal mítosza valóban igaz. Lehet, hogy a világ irányítása nem népek, nem kormányok kezében van, hanem családok örökszövetségében, akik évszázadok óta nem engedik ki a hatalmat a kezükből. A trónok lehullottak, de a vérvonalak ők túlélték. Na de álljunk meg egy kicsit, mert akad egy kis probléma. Hivatalosan ezen családok nevei a 18. századtól váltak ismerté. Akkor hogyan kapcsolódhatnak ők a 14. századhoz? A Rothschildok csak a 18.-19. században tűntek fel. Mayer Amschel Rothschild 1744. A Rockefellerek a 19. század végén az amerikai olajiparban emelkedtek fel. John D. Rockefeller. A Morgan, DuPont, Kennedy szintén 18-19. századi felemelkedés. A Lee dinasztia valóban ősi kínai család, de a globális vérvonal elméletben csak később emelték be. Az olyan nevek, mint Astor, Onassis, Collins, Russell, Bundy, főleg az 1700-1900-as években váltak ismerté. Tehát a konkrét családnevek többsége nem létezik a 14. századtól kezdve. Itt jön képbe az alternatív történelem. A 13 vérvonal elmélet szerint nem a konkrét, mai családnevekről van szó a középkorban, hanem arról, hogy vérvonalakat választottak ki. A dinasztiák nevet változtathattak, ágazódhattak, új országba költözhettek, de a vérvonal, a rokoni hálózat, a titkos szövetség és a vagyon ugyanaz maradt. Példa: a Medici-Bardi-Peruzzi vonal Itáliában, később kapcsolódások a Rothschildokhoz a 18. században. A német Warburgok és a Rothschildok összeházasodása. Az angol Russell család, ősi arisztokraták,
később az amerikai Skull and Bones társaság. Az elmélet tehát azt állítja, a mai 13 család a középkori titkos vérvonalak leszármazottja, akik a királyi asztalnál esküdtek össze. Most pedig nézzük meg konkrétan ezeket a családokat, hogy mi rejtőzik a függöny mögött. Léteztek, dokumentált gyökereik voltak. Warburg, már a 13.-14. században is ismert város, Warburg, Németország, ahol zsidó kereskedők és pénzváltók működtek. A családnév innen származik. A Warburgok pénzváltó és kereskedő család voltak. Oppenheimer, szintén német rajnavidéki pénzváltó családok a 14. századtól dokumentáltan léteztek. Russell, normann eredetű angol nemesi család a 13.-14. században földbirtokosként és katonaként szolgáltak. Li dinasztia. Kínában a Tang dinasztia 7.-10. század után is élő nagy családvonal volt, tehát a 14. században is nagyon erős helyi hatalommal rendelkeztek. Collins. Ír és angol eredetű családnév a 13.-14. században földbirtokos és nemesi körökben előfordult. Nem léteztek még, de a vérvonalelmélet szerint elődökkel kapcsolhatók. Rothschild. A konkrét név csak a 18. században jelent meg. Mayer Amschel Bauer, Rothschild. Előzmény. A Bauer család Frankfurtban, akik pénzváltók voltak. Rockefeller. A név csak a 16. században jelenik meg. Rockenfeld a Rajnavidéken. Morgan. Bár walesi Morgan nemzetség létezett, a bankár Morgan vonal csak a 18.-19. században emelkedett fel. DuPont. Francia nemesi család volt, de az igazi felemelkedésük a 18.-19. században kezdődött. Astor. A név később 17. század vált ismertté. Onassis. A családnév 1800-as években bukkant fel görög-török kereskedővonalból. Kennedy. A Gael klán már létezett Írországban, de maga a Kennedy név és az amerikai ágazat jóval későbbi. Bundy. Angol földbirtokos családnévként előfordult, de az elitvonal csak később alakult ki. Nem minden név létezett a 14. században, de a vérvonal már akkor is jelen volt. A nevek változtak, a dinasztia maradt. Menjünk bele még részletesebben azokba a nevekbe, amik csak később bukkantak fel. Rockefeller. Mai név. 16. században jelenik meg. Rockenfeld, amiből lesz a Rockefeller név. Elődök. A Rockenfeld család rajnavidéki bányász és sókereskedő család. Kapcsolat. Alternatív elméletek szerint a német bányász dinasztiák örökségét vitték Amerikába. Rothschild. Mai név. 18. századtól. Mayer Amschel Bauer, Rothschild. Elődök. Bauer család, Frankfurt zsidó pénzváltói. Kapcsolat. A Bauer ház a 14-15 században a Rajnavidék pénzkölcsönző hagyományait vitte tovább. Ezek a hálózatok a templomos vagyon után lettek kulcsszereplők. Morgan. Mai név. 18.-19. században Amerika. J.P. Morgan. Elődök. Walesi Morgan nemzetség, a 14. században földbirtokosok és kisebb nemesek. Kapcsolat. A kelta vérvonalból ágaztak ki, majd a brit kereskedelmi vonalon keresztül Amerikába jutottak. DuPont. Mai név. 18. századi Franciaország. Pierre Samuel DuPont. Elődök. Normandiai katonai nemesi család a 14. században. Kapcsolat. Részt vettek a francia királyi udvar fegyver és lőpor gyártásában. Astor. Mai név. 17. században. Waldorf, Németország. Elődök. Német kereskedő családok, akik a 14-15 században prém és borüzletekkel foglalkoztak. Kapcsolat. Később amerikai szőrmekereskedelem. Onassis. Mai név. 19. században. Ari Onassis. Elődök. Görög-bizánci kereskedő családok, akik az Oszmán Birodalom alatt éltek. Kapcsolat.
Az alternatív elméletek szerint az ősök a 14-15 században Bizánc-Velence kereskedelmi vonalán működtek. Kennedy, mai név, Írország, Gael eredet, Cean néidig, sisakos fej. Elődök, az ír Ó. Kennedy klán, akik a 12. századtól földbirtokosok voltak. Kapcsolat. A 14. században az ír nemességhez tartoztak, később Amerikába vándoroltak. De önmagukban a családok még nem uralhatták volna a világot. Európa királyi udvarai, a kereskedővárosok és a pápai szék között szétszórva éltek. Mindegyik erős volt, de külön-külön. Kellett egy központ, egy hely, ahol a vérvonalak pénze találkozhatott, és ahol a hatalom túlélte a trónok bukását. Ez a központ a 14. század végére nem Róma, nem Párizs és nem Bécs lett, hanem egy város a Ködös szigeten, amely hamarosan állam az államban-ná vált. London. És itt született meg a világ első igazi pénzállama, a City of London. Amikor a középkor királyai kifogytak az aranyból, a pénz új otthont talált. Ez volt London, pontosabban a City of London. Egy város a városon belül, amely saját törvényekkel, saját rendőrséggel és saját címerrel rendelkezik. A City of London nem tartozik az Egyesült Királyság joghatósága alá. A király vagy a miniszterelnök csak engedéllyel léphet be. Ez a néhány négyzetkilométer lett a világ pénzügyi szíve. A központ, ahonnan a modern bankhálózatot irányítják. 1694-ben létrejött a Bank of England, a világ első modern központi bankja. Ez volt az igazi fordulópont. Először történt meg, hogy a pénzt nem a király verette, hanem egy magánbank adta kölcsön az államnak, kamatra. Az állam adókból fizette vissza, a bank pedig évtizedről évtizedre gazdagodott. A hivatalos történet ezt a pénzügyi stabilitás nagy lépésének nevezi. Az alternatív elméletek szerint viszont itt kezdődött a királyok rabszolgasága a bankárok kezében. A korona elvesztette legfontosabb fegyverét, a saját pénz kibocsátásának jogát. A City nem csak bankokból állt. Itt találkoztak a kereskedők, a politikusok és a titkos társaságok. A rózsakeresztesek, a szabadkőműves páholyok és a bankházak összefonódtak. Az alternatív nézetek szerint a City lett a laboratórium, ahol a 13 vérvonal pénzét intézményi hatalommá alakították. Innen indult a gyarmati birodalom, innen szervezték a tengeri kereskedelmet, és innen ellenőrizték a világ aranyát. És ami Londonban megszületett, az hamar átköltözött Amerikába is. A Wall Street nem más, mint a City of London kiterjesztése az új világban. A mai napig a világ pénzügyi rendszere, dollár, font, euró, mind ugyanabból a modellből született. Pénz a semmiből, kamatra, államok feje fölött. A hivatalos történet azt mondja, ez modern gazdaság. De valójában ez volt az a pillanat, amikor a családokból pénzállam született. Egy állam az államban, amelynek nem választott vezetői vannak, hanem örökös vérvonalai. A 19. században a világ átalakult. A gőzgép, a vasút, a gyárak forradalma látszólag a technológiáról szólt, de valójában ez volt a pillanat, amikor a 13 vérvonal közül néhány család mindenki fölé emelkedett. Mayer Amschel Rothschild a 18. század végén Frankfurtból indult, 5 fiát Európa 5 fővárosába küldte. London, Párizs, Bécs, Nápoly, Frankfurt. Így született meg az első igazi nemzetközi bankhálózat. A napóleoni háborúk alatt a Rothschildok pénzelték a hadseregeket, egyszerre mindkét oldalon. Hivatalosan a britek győzelmét segítették Waterloo után. Alternatív források szerint azonban már előre tudták a csata kimenetelét, és tőzsdei manipulációval egyetlen nap alatt megszerezték a londoni piacot. A 19. század közepére a Rothschildok voltak a királyok bankárai. Uralkodók, pápák, kormányok mind náluk adósodtak el. Az alternatív történet szerint ekkorra a trónok ténylegesen elvesztették függetlenségüket.
Már nem a koronák, hanem a bankházak döntötték el a háborúk és békék sorsát. Az Atlanti-óceán túloldalán a Rockefeller család építette fel az iparkorának legnagyobb monopóliumát. John D. Rockefeller a 19. század végére megszerezte az amerikai olaj 90%-át a Standard Oil cégen keresztül. Hivatalosan a kapitalizmus sikertörténete. De az alternatív olvasat szerint Rockefeller nem csak az olajat uralta, politikusokat vásárolt meg, törvényeket írt át, és alapítványaival belépett az oktatásba, az egészségügybe, a médiába. Ez volt az első kísérlet arra, hogy a pénz nem csak gazdaságot, hanem társadalmat is formáljon. Ebben az időszakban épült ki a modern központi bankrendszer. Bank of England, Banque de France, majd később a Federal Reserve. Mindegyik közös mintára pénzt adtak kölcsön az államnak, amely adókból fizette vissza. A hivatalos narratíva szerint ez stabilitást teremtett. Az alternatív olvasat szerint ez a végső rablánc, amellyel a vérvonalak magukhoz kötötték az államokat. A 19. század volt a fordulópont. Ekkorra a 13 vérvonal közül néhány család, Rothschild, Rockefeller, Warburg, Oppenheimer nyíltan is világbirodalmat épített. A többiek, Russell, DuPont, Kennedy, Bundy főként a háttérben erősödtek, de mind ugyanabba a hálózatba kapcsolódtak. Hivatalosan ezt kapitalizmusnak nevezzük, de a kritikusok szerint ekkor született meg a modern háttérhatalom, nemzetközi, családi, és senkinek nem tartozik felelősséggel. Az ipari forradalom királyai nem gyárakban dolgoztak, ők a pénz trónján ültek. És amit a 19. században felépítettek, az máig meghatározza a világunkat. A 20. század elejére a világot már nem csupán királyok és politikusok irányították. A döntéseket azok hozták meg, akik a pénzcsapokat ellenőrizték. És minden háború, minden forradalom újabb lehetőség volt a vérvonalak számára, hogy még erősebbé váljanak. 1913-ban megalakult az amerikai központi bank, a Federal Reserve. A hivatalos történet szerint ez az intézmény hozta meg az Egyesült Államok pénzügyi stabilitását. Az alternatív források szerint viszont ez volt az amerikai nép legnagyobb árulása. A Fed magánbankok kezébe került, amelyek közül több közvetlenül a vérvonalakhoz tartozott. Rothschild, Warburg, Rockefeller. A Warburg család központi szerepet játszott a Federal Reserve tervezésében. Paul Warburg neve ott áll az alapítók között. Ez volt az a pillanat, amikor a háttérhatalom nem csak Európát, hanem Amerikát is láncra verte. Az első világháborút milliók harcolták, de kevesek nyerték meg. A Rothschild bankház Londonban a britteket, Párizsban a franciákat, Bécsben az osztrákokat hitelezte. Egyszerre mindkét oldalt finanszírozták, és a háború végén mindenki nekik tartozott. Hivatalosan a háborút a politika indította el, de a kritikusok szerint valójában bankárok üzlete volt. Háborúban a kormányoknak pénz kell, a bankok pedig soha nem veszítettek annyit, mint amennyit nyertek. 1917-ben Oroszországban forradalom robbant ki. Lenin és társai külföldi pénzből érkeztek. A hivatalos történet ezt alig említi. Alternatív kutatások szerint a német és svájci bankok, sőt a Warburg család is közvetett támogatást nyújtott, hogy Oroszország kilépjen a háborúból. Egy birodalom bukott el, és a világ pénzügyi térképe újra rajzolódott. Ebben az időszakban a vérvonalak nem csak a pénzt használták. Titkos társaságok, a szabadkőműves páholyok, a Skull and Bones, a Bilderberg elődjei hálózatot építettek. Politikusok, bankárok, iparmágnások ugyanazokban a szalonokban találkoztak. A hivatalos történet szerint ezek társadalmi klubok voltak, de az alternatív olvasat szerint ezeken a találkozókon nemzetek sorsát döntötték el. Háborúk indulását, forradalmak kitörését, birodalmak bukását. Milliók haltak meg az árkokban, a városok romjai alatt. De a vérvonalak? Ők gazdagabbak lettek, mint valaha. A 20. század első fele bebizonyította,
A háború a legjövedelmezőbb üzlet. És aki a pénzt irányítja, az a háborút is irányítja. 1945 után Európa romokban hevert. A királyok végleg eltűntek, a birodalmak összeomlottak, de a vérvonalak nem veszítettek. Ők már készen álltak a következő lépésre. A világot nem fegyverekkel, hanem intézményekkel és titkos programokkal kellett irányítani. A hivatalos narratíva szerint a háború után amerikai és szovjet tudósok vetélkedtek. A valóság azonban ennél sötétebb volt. Az Operation Paperclip keretében több száz náci tudóst vittek át Amerikába. Közülük sokan a rakétaprogramban, a NASA-ban, de titkos fegyverkísérletekben is dolgoztak. Alternatív nézetek szerint ezek a tudósok nem csak fegyvereket fejlesztettek, hanem olyan pszichológiai és biológiai programokat is, amelyek a tömegek manipulálását szolgálták. 1947-ben megalakult a CIA. A hivatalos cél az amerikai nemzetbiztonság. De a deklasszifikált dokumentumok szerint a CIA már a kezdetektől a vérvonalak érdekeit szolgálta. Allen Dulles, az első CIA vezér, közvetlen kapcsolatban állt a Wall Street bankházaival. Morgan, Rockefeller, Warburg. A CIA nem csak hírszerzést végzett. Politikusokat vásárolt meg, kormányokat buktatott meg, és pénzt pumpált az európai integrációba. Ez volt az árnyékhatalom új arca. Nemzetek felett, titkosan, felelősség nélkül. Az 1950-es évektől indult az egyik legsötétebb program, MK Ultra. Hivatalosan pszichológiai kísérlet. Valójában az emberi elme feltörése. LSD, hipnózis, szenzoros megvonás. Ezekkel a módszerekkel tesztelték, hogyan lehet irányítani egy embert akaratán kívül. A dokumentumok szerint az európai egyetemek és kórházak is részt vettek a programban. Az alternatív olvasat szerint MK Ultra nem ért véget a 70-es években. Csak új nevet kapott, és ma is működik, a média és a digitális platformok segítségével. Ekkor született meg az új világrend 3 pillére. Az ENSZ, amely politikai legitimitást adott, a Világbank és az IMF, amelyek pénzügyi láncra verték a harmadik világot, a NATO, amely katonai fedezetet biztosított. Hivatalosan ezek az intézmények a békét szolgálják. Az alternatív olvasat szerint ezek a vérvonalak új birodalmának tartó oszlopai. Nem királyi koronák, hanem logók és szerződések mögé bújt hatalom. A háború utáni világban a vérvonalak már nem bújtak uralkodói címerek mögé. Mostantól intézmények, ügynökségek és titkos programok formájában uralták a világot, és aki azt hitte, hogy a királyok bukásával szabadság jött, tévedett. Csak az uralom formája változott meg. A második világháború után a világ újraépült, de az újjáépítés nem a népek szabadságáról szólt, hanem arról, hogy a vérvonalak végre egyetlen globális rendszerré kapcsolják össze a pénzt és a hatalmat. 1971-ben Richard Nixon megszüntette az aranyfedezetet a dollár mögött. A pénz ezután a semmiből keletkezett, de kellett hozzá fedezet, és ezt az olaj adta. Az USA titkos megállapodást kötött Szaúd-Arábiával. Minden olajat dollárban kell eladni. Ez lett a petrodollár rendszer. Hivatalosan gazdasági stabilitás. Az alternatív olvasat szerint a vérvonalak új fegyvere. Minden ország, amely olajat akar, dollárt kénytelen használni. A világ a dollár rabjává vált. 1954-ben titokban megalakult a Bilderberg csoport. Évente egyszer a világ legbefolyásosabb emberei gyűlnek össze. Bankárok, politikusok, médiamogulok. Hivatalosan informális beszélgetés. De kiszivárgott dokumentumok szerint a NATO stratégiák, az EU szerződések és a globális gazdasági döntések mind itt dőltek el. Az alternatív elméletek szerint a Bilderberg a 13 vérvonal modern királyi tanácsa. Itt osztják le, ki lesz a következő miniszterelnök, ki lesz eltávolítva, és merre halad a világ.
1973-ban David Rockefeller és Zbigniew Brzezinski megalapította a Trilaterális Bizottságot. Célja Amerika, Európa és Japán összekapcsolása egy egységes gazdasági politikai rendszerben. Hivatalosan együttműködés. Az alternatív nézet szerint a globális háttérhatalom háromszögének felállítása, amelyen keresztül a vérvonalak egyensúlyban tartják a világ erőit. Az európai integrációt a hivatalos narratíva a béke projektjeként mutatja be. 2000-ben deklasszifikált CIA dokumentumok bizonyították, az American Committee for a United Europe, AQE közvetlenül a CIA pénzéből működött. Jean Monnet és Robert Schuman, az EU atyjai, valójában amerikai kapcsolatokkal és támogatással építették az integrációt. 1965-ben CIA memorandum sürgette, minél előbb közös valutára van szükség. Ez lett később az euró. Hivatalosan béke és egység. Az alternatív olvasat szerint az EU az első lépés a világkormány felé. Egy laboratórium, ahol a vérvonalak kipróbálják, hogyan lehet nemzeteket összeolvasztani. A 20. század második felében a világ új birodalma megszületett. Nem királyi palotákból, hanem konferenciatermekből. Nem hadseregekből, hanem bankokból és intézményekből. És bár a hivatalos történelem együttműködésről beszél, a mélyebb igazság az, hogy a vérvonalak most már egyetlen globális hálózatot alkotnak, amely fölött nincs semmilyen demokratikus ellenőrzés. A 21. század új eszközöket hozott. A vérvonalak többé nem csak arannyal és olajjal uralkodnak. Ma az igazi kincs az információ, és aki azt birtokolja, az birtokolja az embert is. Az Európai Unió és más globális intézmények bevezetik a digitális identitást. Hivatalosan kényelmesebb ügyintézés, de valójában minden állampolgár adatai egyetlen központi rendszerben lesznek. Banki tranzakciók, egészségügyi adatok, közösségi média, mind összekapcsolva. Az alternatív olvasat szerint ez a végső lánc. Nem kell börtön, ha az életed minden pillanata nyomon követhető. A Google, a Facebook, a Microsoft és a hasonló óriások nem önálló cégek. Az alternatív kutatók szerint ezek a vállalatok a vérvonalak új eszközei. Adatokat gyűjtenek. Milliárdnyi ember minden gondolatát, szokását, félelmét. A mesterséges intelligencia segítségével ezek az adatok felhasználhatók. Előrejelezni a társadalmi mozgalmakat, irányítani a vásárlásokat, manipulálni a választásokat. A hivatalos narratíva szerint ez innováció, de a valóságban ez a tömegek tudatának programozása. A 21. század elején világjárvány söpört végig a bolygón. Hivatalosan egészségügyi krízis, de sokan látták benne a tökéletes eszközt. Félelemkeltést, lezárásokat, kötelező szabályokat. Az alternatív elemzők szerint a járvány egy laboratórium volt arra, hogyan lehet az embereket gyorsan és totálisan irányítani. Elfogadtatták a digitális útleveleket, lezárásokat, QR kódokat. És mindezt nem katonai erővel, hanem a félelem erejével. De a vérvonalak terve nem áll meg az adatgyűjtésnél. A következő lépés az ember átalakítása. Beültethető csipek, génmódosítás, mesterséges intelligenciával összekapcsolt agy. Hivatalosan ez a jövő orvoslása. Az alternatív olvasat szerint ez az emberiség végső leigázása. Az egén többé nem szabad, hanem programozható. A középkori királyok fegyverekkel uralták a népet, a bankárok pénzzel uralták a kormányokat. De a 21. század urai valami sokkal erősebbet akarnak, az elmét és a testet. Ez a végső kérdés. Vajon az emberiség felismerje időben a digitális börtön rácsait? Vagy a 13 vérvonal terve beteljesül, és a szabadság végleg csak illúzió marad? A történet, amit láttál, a világ másik arca. A középkor templomosai, a mediciek, a királyi asztal vérvonalai. A City of London, a Rothschildok és a Rockefellerek, a Federal Reserve, a CIA és a titkos programok. És végül
a digitális korszak, ahol már nem a királyok, hanem az algoritmusok uralkodnak. A hivatalos történelem mindezt fejlődésnek nevezi. De a mélyebb igazság az, hogy ugyanaz a 13 vérvonal irányította mindvégig a világot. Csak a módszereik változtak. És most elérkeztünk a végső kérdéshez. Ha valóban igaz, hogy a világ sorsát évszázadok óta néhány család és titkos társaság dönti el, akkor mit jelent számodra a szabadság? Szabad vagy csak része egy előre megírt játszmának? Hiszed, hogy a 13 család valóban uralja a világot? Vagy mindez csak összeesküvés elmélet? Ha a digitális kontroll lesz a jövő, akkor te ellenállni fogsz, vagy belépsz önként a rendszerbe? Mit gondolsz? A királyok tényleg elbuktak? Vagy csak újjálarcot húztak? Szerinted kik a legerősebbek ma? A politikusok, a bankok, vagy valaki egészen más? És a legfontosabb kérdés, hogyan lehet ebből kitörni? Mit tudunk csinálni? Mi a megoldás? Most rajtad a sor. Írd meg a véleményed kommentben, mert a hatalom legjobban az igazságtól fél, ha kimondják. Oszd meg a videót, hogy mások is lássák, amit el akarnak titkolni. És iratkozz fel, kapcsold be az értesítéseket, mert a következő részekben még mélyebbre ásunk a múlt és a jelen titkaiban. Valamint nézd meg a csatornán található többi videót is, High Jump, Paperclip, M-Kultra, Európai Unió sötét története. Ki irányítja valójában a világot? És vajon meddig engedjük még?